Április 18-án került megrendezésre az Országos Szallagavató Báli Táncok versenye az Akvárium Klubban. A rendezvény keretein belül a végzős középiskolásoknak lehetőségük volt megmutatni, hogy övék Magyarország legjobb szallagavatós tánca 2015-ben. 92-ben rendeztük meg először ezt a rendezvénysorozatot, és 8 évig folyamatosan minden évben megrendezésre került. Több 100 iskola nevezett erre a táncversenyre. Utána nagyon sok időszak kimaradt, és most ez az első év, hogy újraélesztjük ezt az Országos Szallagavató Báli Táncok versenyét. Az a tervünk, hogy hosszú távon újra minden évben megrendezésre kerül ez a táncverseny. A tánctanárok azt mondják, hogy a szallagavatók újra a reneszánszukat élik. Én ezt hallottam. Szerintem egyre népszerűbb újra. Fontos az osztályoknak ezek a táncok, hogy készüljenek ezekre a bemutatókra. Azt mondja, egy rendkívül jó kezdeményezés, hiszen saját iskolánkban, saját városunkban sokszor tudjuk azt, hogy milyen táncok vannak egy szalagavatóbálon. Mégis itt van egy olyan lehetőség, hogy sok-sok település, sok-sok iskolája próbálhatja meg magát egyrészt, mint megmérettetés, másrészt pedig látjuk azt, hogy máshol mik a szokások, hogyan készülnek, milyen táncokkal készülnek, és azt gondolom, hogy ezért ez egy kapcsolatépítési lehetőség is, nem csupán a tánc öröméért van. A verseny folyamán az osztályok standard és latin, folklór, illetve modern tánc kategóriában indulhattak. A táncokat szakmai zsűri értékelte a nap során. Sokféle szempont van összhatás, van a zeneiség, van az, hogy milyen előadásmóddal táncolják, és hát természetesen a technikai képességeket is nézzük, és hát a zeneiségét a produkciónak. Én inkább amit már mondtam, hogy tulajdonképpen az osztályok egymásra koncentrálása, figyelése, jó humorral, ilyesmit várok el tőlük. Nekem a legfontosabb dolog az, hogy libabőrös lesz a kezem a tánctól, vagy sem. Ha most már ugye túl vagyunk egy pár táncon, és azért éreztem egy-két osztálynál ezt a dolgot, volt olyan, akiknél nem. Ez szerintem egy nagyon meghatározó dolog, az, hogy mi az összhatás, ami éri ilyenkor az embert, hogy elfelejtek pontozni közben, mert annyira letaglóz igazából, amit látok. Nekem nagyon fontos volt az, hogy mennyire van egyszerre egy produkció, mennyire mozognak egyszerre, hogyha párban táncolnak, hogyha külön táncolnak, mennyire tudják tartani a térformákat nálunk a társas táncban. Én igazából a standard és a latin részét néztem nagyon, persze a többit is, a modernt és a folklórt is, de nálunk nagyon sok térformaváltás van, és itt nagyon jól hozták ezt a szerepet, nagyon felkészültek voltak, nagyon tetszett. A zsűri szakmai véleménye mellett a saját szallagavatós élményeikre is kíváncsiak voltunk. Igazából nem emlékszem. Valószínű azért sem, mert nem volt nekünk ilyen szalagavatónk volt, csak táncot nem táncoltunk, így ilyen klasszikus értelemben, mivel én balett szakra jártam a Pécsi Művészeti Iskolába, és ezért mi ott minden nap táncoltunk, és volt egy ilyen koncertvizsgánk, mi arra készültünk tulajdonképpen. Az volt nekünk a végső táncunk. Hát az már nagyon rég volt. Én annak idején
én tanítottam be az osztálynak a szalagavató táncokat, ez egy palotás volt, de hát én akkor már táncoltam régóta. Utólag visszanézve lehet, hogy mi nem nyernénk meg egy ilyen táncversenyt, mert nem volt olyan szintű, most már elképesztő, hogy milyen koreográfiákkal készülnek a mai fiatalok, de egy hatalmas élmény volt így visszaemlékezve azért készülni, tényleg energiát fektettünk bele, jöttünk, és úgy akkor még azt gondoltuk, hogy mi vagyunk a legjobbak, a legügyesebbek, miénk a legjobb produkció, úgyhogy jó volt. Nagyon érdekes, mert én tanítottam be, akkor már 18 évesen a sajátunkat, tangót táncoltunk, mert ugye 9 évesen kezdtem el versenytáncolni, és akkor már országos bajnok voltam, úgyhogy egyértelmű volt, hogy én fogom betanítani az osztálynak, de nagyon jó élmény volt, nagyon jó volt koordinálni a többieket, és nagy sikerünk volt. Az osztálytáncok mellett különféle táncos produkciókkal is készültek a szervezők, így például a Botafogó Táncegyüttes és Cunyiné dr. Bertalan Judit államtitkár asszony táncát is megtekinthették a nézők. Mit üzennél a Ballagóbány nyertesének? A Ballagóbány nyertes osztályán? Az, hogy szerintem a legfontosabb az, hogy miután szétszéled az osztály is utána is azért tartsák a kapcsolatot. Tehát ezek nagyon fontos dolgok, és ne az legyen, hogy csak 5 év vagy 10 év múlva találkozzanak az osztálytalálkozón, mert ahogy láttam és ahogy a szervezők is elmondták, azok az osztályok, akik itt voltak, ők tényleg egy nagyon jó közösséget formáltak és alkottak az elmúlt 4 évben, hogy ezt itt tartsák meg, és ezek nagyon fontos. A középiskolai barátság szerintem nagyon fontos az élet további részében.